Na hát, sziasztok srácok, én Milán vagyok, és itt is lennék a legelső videóba, amely bemutatkozó videó lesz. És itt ott van Kornél, Sziasztok! és amúgy nem is havazom tovább, átadom neki a szót. Na hát ez egy Fortnite csatorna, csak Fortnite videók lesznek, és nem lesz itt se Roblox, se Minecraft, se semmi, csak Fortnite. És legtöbbször a csatornán csak ketten leszünk, mert mi ketten csináltuk ezt a csatornát, ezért leginkább ketten leszünk, lehet, amikor leszünk hárman, de inkább ketten. Igen. És néha lesz olyan, hogy ő videóz, néha én, és így lesz ez, és hogyha meg lesz a 10 feliratkozó, akkor csinálunk egy challenge-et, ami nem másról fog szólni, mint inkább el sem mondom. Titok. Meglepetés lesz. Addig is, amíg meg lesz a 10 feliratkozó, addig lesz pár videó. Már gondolom nem úgy fog jönni, hogy holnapra már 60 000 feliratkozó van, hanem hogyha meg lesz a 10, akkor csinálunk egy challenge-et. Amiben nem mondom el, hogy mi lesz. És hogy ha elérünk nagyobb feliratkozó számokat, ilyen 100-as, meg ilyen feliratkozó számokat, akkor csinálunk egy kreatív mappot is, ahol lehet 1v1-ezni, meg mindent, amit el tudtok képzelni. És hogyha úgy adja a sors, és belájkoljátok ezt a videót, azt a feliratkozás gombot azt megpöckalitek, akkor már holnap jön egy videó. Tehát ez nem úgy lesz, hogy jó, akkor majd következő videó egy év múlva. Tehát legtöbb videós azt szokta, kirak egy videót, aztán 3 millió évig nem videóz. Ugye Chris Advice. Szeretnénk már visszakapni. Na mindegy. Szóval akkor majd jövünk egy videóval, én Milán voltam. Sziasztok! Sziasztok!